Sziasztok! A legtöbben tudják, hogy az izomépítésnek 3 alappillére van. Edzés, táplálkozás, regeneráció. És mindenki miről beszél? Edzésről meg a kajáról. A regeneráció viszont sokkal kevesebbet esik szó. Pedig egy nagyon fontos dolog, és nem szabad elfelejteni. Az izom nem az edzés közben nő, hanem a regeneráció alatt. Az edzés csak az inger. A táplálkozás adja a szükséges tápanyagokat, ez igaz, de maga az izomépítés a regeneráció során történik. Ezért nem lehet azt mondani, hogy a 3 közül, hogy vajon most melyik lehet a legfontosabb. Igen, mind a 3 fontos. Viszont a regeneráció az a rész, amit a legtöbben sajnos teljesen alábecsülnek. Pedig rengeteg dolog befolyásolja a regenerációt. Mondok pár példát. Mennyit és milyen minőségben alszol? Mennyi stressz van az életedben? Gyerek, család, munka, bármi miatt. Mennyire vagy folyamatosan kalóriadeficit? A túl kevés kalória szintén stresszes. Mennyire kemények az edzéseid? Mennyire nagy volumennel dolgozol? Mennyire tud a tested egyáltalán pihenni? És ez van, hogy hiába edzel, akár heti 4-5-ször, a regeneráció nincs ebben, egyszerűen nem fogsz fejlődni. Ilyenkor jön az a mondat, amit rengetegszer hallok, hogy heti 4-5-ször edzek, és mégsem fejlődök. Sokszor nem az edzéssel van probléma, azzal is szokott, de sokszor nem az a gond, hanem azzal, hogy a testednek egyszerűen nincs ideje regenerálódni. Szerinted mi rontja a legjobban a regenerációt? A kevés alvás, a túl sok stressz, vagy a túl sok edzés? Írd meg kommentben, és ha tetszett ez a videó, kövess be és lájkod a tartalmaimat, illetve oszd meg másokkal is, ha pedig szeretnél velem online coaching formában együtt dolgozni, dob rám privát üzenetet, és küldöm az infókat. Köszönöm.